A Szadai Székely Bertalan Általános Iskola is bekapcsolódott a határtalanul elnevezésű pályázati programba, melynek keretében magyarországi iskolák tanulói az állam támogatásával osztálykiránduláson vehetnek részt a szomszédos országok magyar lakta területein, így személyes tapasztalásokat szerezhetnek a külhoni magyarságról. Szadáról 2016. június 1-e és 4-e között 34 7. osztályos diák 4 kísérőpedagógussal utazhatott el a Felvidékre. 4 napos volt a kirándulás, Bénnyben kezdtük a látogatást, és Bajmócvárát tekintettük meg, Selmecbányán volt a szállásunk 2 éjszaka, Körmözbánya, Besztercebánya, Zólyom, Szlovák Paradicsomba túráztunk, Dobsinán voltunk a jégbarlangban, és Várhosszú réten, Trianon megemlékezésen vettünk részt, és hazafelé jövet Kassán volt az utolsó állomásunk. Csillagösvény utazási iroda jó voltából Bénnyben, a tájházban vártak bennünket. Bénnyben még a rotundát is, és az ottani árpádkori templomot is helyi vezető mutatta meg nekünk. Számomra ez volt az első alkalom, hogy határon túra mehettem, és nagyon élveztem, jó volt. Sok látnivaló volt, és érdekesség. Első nap Bénnyben kezdtünk. Ott, ami a legérdekesebb volt, ez a régi típusú ház, amit megnézhettünk, és a képek benne. Az ottani népviselet abban különbözik a többitől, hogy ott kék gombot viseltek, ami a szadai népviseletben is előfordul, vagyis hogy hát itt is kék gomb van. És vittünk nekik egy ajándék babát szadai népviseleti ruhában. A 4 nap során mi tetszett neked a legjobban, melyik helyszín vagy mely helyszínek? A 3. nap a Szlovák Paradicsom tetszett. Az idegenvezetőnk azt mondta, hogy 4 órás út lesz, de a helyett 7,5 órás lett. Amikor felértünk a domb tetejére, a magas Tátrát láttuk éppen a felhők és a köd mögül előbukkanni, és gyönyörű táj tárult elénk. A 2. estén a diákok az általuk készített kis előadásokkal közelebbről is bemutatták egymásnak a kirándulás különböző történelmi helyszíneit. Hogyan érezted magad a 4 nap alatt? Nagyon jól éreztem magam, nagyon tanulságos volt ez a kirándulás. Mi tetszett neked a legjobban? A Kassa, a Dobsinai jégbarlang és a Szlovák Paradicsom. Szeretnél-e részt venni legközelebb is ilyen határtalanul programba, és ha igen, akkor miért? Igen, mert nagyon jó volt, és szerintem így még jobban összekovácsolódott az évfolyam ez a túra során. Nem hiányzott belőle, hogy mondjuk strandoljatok, fürödjetek, és lustálkodásból álljon ez a 4 nap? Az elején még zavar, de utána egyre több izgalommal bővült ez a kirándulás. A kirándulás utolsó napján Várhosszú réten a diákok egy trianoni megemlékezésen is részt vettek. Hát hasonlóan zajlott le, mint az itteni. Magyarul beszéltek ott is, és nekünk annyi részünk volt benne, hogy megkoszorúztuk a síremléket, amiben magyar katonákat temettek el. Hát amikor hazaértem, ugye elkezdtem volna mesélni, de rögtön a szüleim elkezdtek kérdezgetni, és amit először megemlítettem, az nálam is a Szlovák Paradicsom volt, mert az egy hatalmas élmény volt, és szívesen végigjárnám még egyszer. És természetesen ajánlnám másoknak is, mert tényleg összekovácsolta a 2 osztályt, és nagyon nagy élményeket éltünk át együtt. A Szadai Székely Bertalan Általános Iskola első alkalommal jelentkezett a Határtalanul programra. Ebben az évben azonban ismét megnyerték a pályázatot, így a következő tanév végén a mostani 6. évfolyamnak lesz lehetősége határon túli magyar lakta területre utazni. Pályázaton 1.012.000 forintot nyertünk, így a gyerekeknek minimális önrésszel kellett hozzájárulniuk ehhez a kiránduláshoz. Tervezi az iskola, hogy a következő évben is részt vesz, sőt, már be kellett adni a pályázatot, és annak az eredménye is megszületett, úgyhogy nyertünk ismét, és ugyanezt az útvonalat fogják végigjárni majd a mostani 6-osok, következő évben már ugye a 7-esek lesznek, és a trianoni összetartozás ünnepkörében, tehát júniusban mennek majd ők is. Hány szadai általános iskolás diák vehette ezen részt 2017. júniusában?
mivel mi kisiskola vagyunk, és nem tudunk válogatni, a két jövő hetedik osztálya fog ezen részt venni, szintén 30-40 gyermek látogathat el majd Felvidékre.